400 méter mélyen a föld alatt kávézhatnak azok, akik ellátogatnak a Bori részbányába. Itt ugyanis egy világviszonylatban is egyedüli vendéglátó egység fogadja az érdeklődőket. A különleges kávézóban akár a műszak közben betérő bányászokkal is elbeszélgethetnek a vendégek. A hatalmas bányaliftben akár 60 személy is elfér, és másodpercenként 4 méter tereszkedik az aktív részbánya mélyére. Egy ideje már nem csak bányászok, hanem turisták is használhatják, ha szeretnének elfogyasztani egy kávét vagy üdítőt 400 méterrel a földfelszín alatt. Főként a helybelieknek kívántunk kedvezni a bányakávézóval, de a külföldi turisták idecsalogatásával a város turisztikai potenciálját is növelni akartuk, mondta a szóvivő. A kávézó falait részből készült alkotások és az elmúlt 100 év bányászkellékei díszítik. A különleges vendéglátóhely egyre népszerűbb. Az elmúlt időszakban több mint 2000-en látogatták meg a bányakávézót, fele-fele arányban szerbiai és külföldi turisták. A legtávolabbi vendég Amerikából érkezett, akinek az apja itt a Bori részbányában volt kényszermunkán a II. Világháborúban, mondta a kávézó vezetője. A turisták a Tárnák mélyén dolgozó bányászokkal is találkozhatnak, akik a műszak szünetében szintén betérnek a kávézóba.